Isti-pisti, furuláz nekem. Másik partján, isti-pisti, fekszem mesztelen. Ne nézz ide, csak oda, mert nincs rajtam rokona. Csak fejem meg korona. Szóljon hozzám, furula. Ki vagyok én, isti-pisti? A szép szerelem. Szájára csókot adni, aztán belé karolni, ővéle kertbe futni, virágágyásra vonni. Hamar melléje dőlni madárzaj édenében, manyólia rejtekében. Tenném, de nem merem még. Kicsit őtőle félek, talán morcoska lenne. Nagyon félek magamtól, talán heveske lenni. Seprűnyérre ülök. Viharban repülök. Alattam az utak giliszta mászások, alattam a hegyek vakondak túrások, alattam a folyók kúszó ezüst kígyók, alattam a házak piros szürke bogyók. Tokajnak hegyére, a legtetejére boszorkánytársimhoz szállok mulatozni, varangyokat enni, kénlángokat inni. Fehér csecsemőnek fogom ballik lábát, stőbül lenyiszálom, fogom jobbik lábát, stőbül lenyiszálom, szikrán megpirítom. Ha oda nem érek, repülvén lehullok, a mezőn kinyullok, darabokból összveszednek, eltemetnek. Édesanyám, Majlát Borbál a grófné a távolból ide látogat, míg elnémul a völgy élete. Alszom is. Hogy honnan száll haza, nem tudom, vagy bolygó ideges, ott vagyon otthon, ahol fészkelnek a démonok. Arcával soha meg nem jelen én nekem, nincs foghassam alakja sem,
Folyvás csak keresem hasztalan álmaim sodrásában a széttörő súlyos dolgok alatt és esetek között. Habbul kéne kimentenem megragadván haját, s majdnem elém forog. Már örvényibe visszahull átfázott csatakos lázas akár magam. Most meg kellene szülnöm őt, alvó messze anyám bennem a magzatom, hás már rugdal a szív alatt. Anyját így szüli egy árva leánygyerek, mint tótükre a kék eget. S vízgyűrű veti szét, s én egyedül sírok. Hajdan, pipis koromban, bogiás hajam s kíváncsi sötét pillantatom között fejecském rejtekében, mi jó volt a szerelmet álomnak vélni tisztán. Páros bolygásnak, édes ölelésnek, enyhe csóknak, a különös együttmerengés boldog madárdalának, mely vár majd a reám is. Nem sejti gyermeki álmom, hogy bűvbájom boszorkány, s imádóim bajától nincs egy nyugság ligetemben. Mint ágas szarvú gímek fújtatva vínak érettem, s a győztes is siralmas, hogy kínzó gerjedését véremben orvosoljam, ezért eped, s ezért áld virágot, kincset, éket, akár az életét is. Bolond atyám hívott Pszichének. Ez harmadik kereszt nevem. Mindig ámor karjában égek. A lélek és a szerelem külön nem váltható sosem. Míg másulásiban reménylek, hívságos forgalomban élek, tarkas, vidám az életem. S ha majdan egyszer csendre térek, nem forgok többé, meglelem, hogy szerelemre vált a lélek, s lélekre vált a szerelem.